Dino vagyok. Én nem Jóric, ő pedig Kevin. Igen. Most ebben a videóban 11-eseket lövöldözünk, és felsőlétet lövöldözünk. Utána meg szabadrugás, meg dekaverseny. Igen, lesz dekaverseny is. Hát a dekaversennyel kezdjük. Kevin kezdi. Itt a kis fűbe. Igen. Kis fűbe. Hát ez 4 volt. És most jön Móricz, Gergő. Tizenegy. 11. Csinálod 2. Ez 5 volt. 7. Ja, igen. Nyertem megint. Na szóval 7 volt. Gergő megint. Én nyertem. Igen, ha meg volt hely. 16. Így kellett volna amúgy az előbb. Ja, de ez már így nem így. Ödre? Mindegyet úgy csináljuk. Igaz. A következő pedig a felső létet lövöldözünk 11-esre. Kezdjük. És ezt most én kezdem. Ja. Na, Gergő. Is vágni kell. Várjál, most indítottam. Na szóval kezdem miközben. Ne vállaltál pofádra. Jó, na szóval kezdem. De nem jó vagy, hát ezt mutatni kellene. De veszem. Egyből egy. Egyből egy. Yeah. Na, 3-ból 1. Igen. Most a negyedik. Szóval lőtted. Na! Na szóval 4. Kicsit lerúgtam. Utolsó lövésem. Oké. Ja nem, Kevin. Gergő. Mikor azt mondod, mikor azt mondod, 3. Úgy meg tudnám rúgni. Na, szóval. 4, 5 van nekem. Rúgjuk rá a harmadikat. 3-ból 0 jön a negyedik lövés. Na szóval 4-ből 0, most rúgja az 5-et Kevin. Na, Gergő, nyugodj már le! Na szóval 4-ből 0 utolsó. 5-ből 0 Kevinnek. Én megrúgtam egyszer, most jön Gergő. Kevin. Oké, és Kevin elrúgta. Szóval More. Valában. Szóval Gergőnek 1-ből 0, most jövő a következő. Halljátok! Szóval 2-ből 0, most lövi a harmadikat Gergő. Na szóval 3-ból 0 idáig Gergőnek, most lövi a negyediket. Negyediket lője be. Hashtag luck is big. És akkor most jön az 5. lövés, 4-ből 0. Ne! Szóval igazából Gergővel újra rúgjuk, mivel ő is megrúgta, meg én is. Súroltam még a kicsit. Szóval én kezdem, utána Gergő. Gergő lerúgja. Mi van? Nem videózz már! Szóval én ezt megnyertem igazából, Gergő nem találta el.
Úgyhogy Azért már sikeresen... gyerekek, figyeljetek, most nem 16-os lőészet lesz, hanem támadó védőzünk. Én leszek először támadó, Gergő védő, Kevin kapus. Aztán majd meglátjuk, mi lesz. Kétszer nagyobbra akar. Nem leszek kapus. Én védő leszek. Jó van, akkor én leszek támadó, Én védő. támadó, védő, legyél már kapus. Utána én leszek, utána Gergő. Persze, akkor mindenben megy. Zöld. Nyugi, ott vagyok én támadónak. Hárman vagyunk, szerintem utána csináltunk vizét. Na szóval akkor támadó védőzünk. Igen, Gergő védő, én támadó. Tehát én leszek támadó! Igen, és Úgy Kevin beszokott pedig minden. kapus. Kevin, Utána szolgáltatom. Kevin lesz a védő. De ez a barom gép. Na, Én leszek utána. Én már úgy megy, hogy kapus, kijön védőnek védő. na szóval kezdjük. Szóval, Kevin támadó, én védő. Szóval gyerekek, szóval úgy döntöttünk, hogy még egyet lenyomunk és megint lesz a támadó. Csak most Kevin védő és Gergő kapus. Kezdjük. Ja, let's do the shot. El is vette. Még egyszer. Gyerünk már rá, há. De te ilyet nem csinálhatsz amúgy védőként. Újra csináljuk így, de most itt. Na szóval, Gergő védő, Kevin kapuba, én támadó. Utána meg én leszek támadó. Utána Gergő lesz támadó és... Let's go! Jó van gyerekek, én úgy döntöttem, feladtam. Szóval még lesz a kapus. Kevin menj támadónak inkább. Utána én támadok. Oké, támadok. Igen, utána meg én védőn. Gergő támadó. Aha. És most én leszek védő. Gergő támadó. És kapus Kevin. Megy. Na szóval. Megvárjuk Gergőt, még visszaér a labdával. Én vagyok a nagy kapus, természetesen. Aki egyszer csak lesz kapus. Menj a labdáért, Gergő! Nem fölrúglak. Mehet. Na szóval, ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljátok, Megtaláljátok a linket a leírásba. és iratkozzatok fel a csatornánkra. Sziasztok, én Kevin voltam. Én És meg én Dino. Jórit. És